Vakon értelmi. Semmi baj. Kis technikai szünetek. Cái chị nọ kìa. Ja, nem rossz kapja, bocsánat, legkisebbet ide. Jó, ez a hét. Na kérem szépen. Ide nézek rám, nem akarok odaülni veletek szembe, mert akkor nem látnak az anyukák veleteket. Izgulunk? Én igen. Igen? Jó, akkor figyelj ide, egy kis izgalom levezető. Tudjátok, ahogy szoktuk, levegőt beszívjuk, bent tartjuk, kiengedjük. Figyelj, rajta. Szívod, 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 bent tartod. Puff! Megint még egyszer. Figyelj, Dalika. Szívod, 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 bent tartod, még mindig tartod, és puff! Kiengeded. Utolsó. Szívod a levegőt, szívod, bent tartod, még mindig, még. És puff, kiengeded. Jó. Névdalokkal fogunk kezdeni. Nem kell itt most magyaráznom semmit, tudjátok, hogy van. Az első lesz a körtéfa. Rajta! Körtéfa, körtéfa, körösi kelepeti körtéfa. Városi gazda, öntösi tán, könnyű járok, itt megyekkel dob, elta. Koszorú! Koszorú, miért vagy olyan szomorú? Azért vagyok szomorú, mert a nyelvem koszorú. Komáromi kislány, rajta! Komáromi kislány, vigyél át a Dunán, vigyél át a Dunán. Énekeljen mindenki, a Dunán, a partján, megcsókollak a partján. Cickom, rajta! Cickom, nagyon szép rágyon, nagyon, nem hívhatna vagyon. Add nekem azt, elkapom azt, cica férje, vele nem küzdöltök, dokterda. A legényekre, igen, ciszra, benne forrogányoltak a igen nyalka. Kétszer udda Rebeka, de ékes a dereka, galambozza. Ha ékes is illetik, barna legény szeretik, galambozza. Jó, Marici, ügyes! Hallom a hangodat, Melindának egy kicsit hangosabban szeretném hangját hallani, jó? Következő, virágéknál ég a világ. Rajta! Virágéknál ég a világ, szép-szép-máról látom szépet, dimmel-dum, lefekik-le, bum-bum-bum. Puskás Gábor készül, Miklós meghívjak, a főre jutott, dimmel-dum, lefekik-le, bum-bum-bum. Tanom a
Tehát hajlik a meg. Rajta. Hajlik a meg. Nagyra gyáríta. Benne forog kis mennyekre, ott mit szeret kap el. Itt a szeme, itt a hangja, és énekel, jó? Következő kiskecelányom, ezt tudjátok, szépen halkan, nem kell nagyon ütni most a triangulumot, csak szépen éppen, hogy csengő bongó legyen, jó? Rajta! Kiskecelányom, fehérbe vagyok, fehér a rózsa, erdében vagyok, mondom, fordulj ide máskán, asszony, mondom, fordulj ide máskán, asszony. Jó? Leteszed magad mellé, vagy inkább magad mellé, jó? Mert akkor legurulnak az ütők, és akkor bajok lesznek. Megvan? Jó, most jön az a dal, aminek az a címe, hogy Cifrapalota, és tudjátok is a gyorsulás, lassulás, jó? Közben tapsolok, oké? Tehát Cifrapalota, rajta! Cifrapalota, zöld az ablaka, gyerek itt csuba rózsa, vár a viola. Jó, nagyon szép, majd megdögök én, eszendőre vagy kettőre, nagy lány leszek én, délete. Cifrapalota, zöld az ablaka, gyerek itt csuba rózsa, vár a viola. Jó! Este van már 8 óra, tudod? Emelem, akkor mit csinálunk? Hangos. Ha megy lefele, akkor az lesz a dal, hogy este van már 8 óra. Este van már 8 óra, ég a világ a boltba, sallárom, sallárom, ég a világ a boltba, ott méri a földlékát, piroszínű bárnikát, sallárom, sallárom, piroszínű bárnikát, nyomjunk Isten éredi, alajába megyeni, sallárom, sallárom, a asztalra leteszi, bíroma csak fölveszi, a hajába vigyeszi, sallárom, sallárom, a hajába vigyeszi. Jó volt? Hová mész te, kis nyulacska? Hová mész te, kis nyulacska? Ingyom, vingyom, tálibe, tutálibe, málibe az erdőbe. Ricsis! Minél mészek az erdőbe, Ingyom, vingyom, tálibe, tutálibe, málibe, veszőcskéért. minél mészek az vissza. Ingyom, vingyom, tálibe, tutálibe, málibe, kertecskének. Minél mészek az fiske. Ingyom, vingyom, tálibe, tutálibe, málibe, virágoknak. Minél mészek az a virág. Ingyom, vingyom, tálibe, tutálibe, málibe, anyácskámnak. Most jön egy olyan dal, amit nagyon szeretnek, ha jó a kedved, ha tudjátok, akkor... Tehát, figyelj ide! Mehet? Mehet! Ha jó a kedved, tapsolj nagyokat! Ha jó a kedved, tapsolj nagyokat! Ha köztünk vagy és jó a kedved, másoknak is mutasd ezt meg, jó a kedved, tapsolj nagyokat! Ha jó a kedved, csekíts nagyokat!
Ha jó a kedved, csettés nagyokat, Csicsa! ha köztünk vagy és jó a kedved, másoknak is mutasd meg, jó a kedved, csettés nagyokat, Csicsa! ha jó a kedved, üsd a térdedet, ha jó a kedved, üsd a térdedet, ha köztünk vagy és jó a kedved, másoknak is mutasd ezt meg, jó a kedved, üsd a térdedet. Ha jó a kedved, dobbants nagyokat, ha jó a kedved, dobbants nagyokat, ha köztünk vagy és jó a kedved, másoknak is mutasd ezt meg, jó a kedved, dobbants nagyokat, ha jó a kedved, Hey! ha jó a kedved, fiás Így nagyokat, van! Hey! köztünk vagy és jó a kedved, másoknak is mutasd ezt meg, jó a kedved, fiás nagyokat. Jó, most összegezem. Ha jó a kedved, csináld, mint velük. Ha jó a kedved, csináld, mint velük. Köztünk vagy és jó a kedved, másoknak is mutasd ezt meg. Jó a kedved, csináld, mint velük. Itt van! Hát itt egy kicsit jó, figyelj! Futrobog a kicsi kocsi. Ütöd ma, tudod? Mehet? Rajta. Futrobog a kicsi kocsi, rajta ül a haragos, din-don, diri-dong-ó. Mondja te is. Ha kiborul az a kocsi, levő ül a haragos, din-don, diri-dong-ó. Fut a habonap, a fut a vele, fut a rettelőtja, din-don, diri-dong-ó. Ha kiborul a kutya, ül a rettelőtja, din-don, diri-dong-ó. Jó, aztán tapsal, jön a kocsi, fut a kocsi. Mehet? Rajta. Jön a kocsi, fut a kocsi, pattó, dobogás. Jön a vonat, fut a pattó, dobogás. Vajon hova fut a kocsi, három hegyen át? Vajon hova fut a vonat, jön hegyen át? Jó volt, oké, ügyes volt. Na most, xilofon, tudod, menni fog? Egyedül? Jó. A Tavaszi Szél című dalnak különböző variációi fognak következni. Ide-oda-ezt. Földeken. Sajnos délutános vagyok. Mindjárt megvárjuk. Mindjárt énekelünk tovább, Danikám, jó? Hallgass meg a Dávidot, szíves! Hallgass meg a Dávidot! Mehet? És még mindig a tavaszi szél Szalagat. szalaggal. Hát nem tudom mennyire férünk, de
Kapod, drága életem, kapod. Oda menj anya mellé, jaj, bocs, anya mellé, jó? Figyelj! Kicsike. Jó, egy kicsit arra Melinda felé megy, jó? Danikám szívem, csináljuk, ezt szereted. Kati, még segít neked, jó? Tavaszi szép, először szöveggel, énekeljük, aztán dúdolva. Olyan szépen menjen a szalag, mint hogyha tényleg a tavaszi szél fújja, tudod, ahogy szoktuk órán csinálni. Megvárjuk a Melindát. Jó, mehetünk? Itt a szeme rajtam, itt a szeme, itt a szeme, itt a szeme. Robika, mehet? Robika, a Robikát majd figyelj. Mehet? Rajta. Tavaszi élet áram, virágom, virágom, minden halál társat választ, virágom, virágom. Hát én immár itt választok, virágom, virágom. Te engemet, én tégedet, virágom, virágom. Na most egy verszakot dudolva, szép van. Hát ez úgy jó, ha van hely. Jó, akkor maradunk állva. Most ide kell állni. Gyere, Robert, gyere! Most jön a tánc, ugye? Kettőt nyom, arra felé, kettőt az ajtó felé. Kicsit menj arrébb, kicsit menj arrébb. Nagyon. Csípőn a kezünk. Ragyasztunk is egyet-kettőt. Tehát arra megyünk. Mit énekelünk? Hopp, Juliska, rajta. Hopp, Juliska, hopp, Mariska, egyre vélem, egy pár táncra, egyre vélem, egy pár táncra. Itt kell járni, úgy kell járni, Sári Kati tudja, hogy kell járni, Sári Kati tudja, hogy kell járni. Jó, köszönöm szépen. Süt. És akkor ilyen közöset hagyjuk a végére? Igen, egy kicsit, mert itt vannak olyanok, akiknek kicsit hamarabb el kell menniük, picit elhúztunk, és nem szeretném, ha úgy elmennek végére, hogy nem kap valami. Még egy darab. Oké. Kiért vettem el? Dávid. Jó, és akkor van egy nagyon szép dal, amit a végére hagytam. Előveszed a hangszeredet. Danika, elénekeljük a napsugárt, jó? Gyere! Nagyon szépen kérek mindenkit, figyelj rám! Ricsike is ide néz rám, Ricsi! Ricsi! Szemedet nézem! Figyelj!
Tehát a napsugárt mindenki énekeljen, ez az utolsó dal, mert ezután már csak egy közösség, jó? Mehetünk? Szépen finoman ütöd a triangulumot rajta. A napsugár, ha vidáman ébred, megköszön az ablakon. Felhőtlen tiszta arccal mosolyog az ágyamon. Énekeljél! Jó reggelt kívánok, mondja, nevetve szemembe néz. Gyerünk gyorsan, ugorj az ágyból, vigyázz, hogy elnetés. A tükör szélén táncra feltő, kivontja sok színét. A szobába lát körbejárva, kivárvány sorba tét. A portszemek életre kelnek, a levegőkkel az eg. Valami most arra vár, hogy én tartva legyek, és most. Napsugár, ó napsugár, én szeretlek nagyon. Jöjj el hozzám minden hajnalon. Még egyszer a napsugár. Ó napsugár, én szeretlek nagyon. Olyan jó lenne, ha így kezdődne minden új napom. Roksi, gyere még a végtüzel! Olyan ügyesek voltatok mindannyian! Szeretnék Ildi nénivel átadni nektek valamit, hogy emlékezzetek erre a napra, jó? Hogy milyen ügyesen bemutatkoztatok. Figyelj, először a nagyokat, mert úgyis itt kinnülnek. Dani, gratulálunk, nagyon ügyes voltál. Melinda, kapcsolsz nekik! Ricsike! Robika! Botika! Martin! Letike! Tündi! És nem utolsó sorban Zsófika. És még van valami meglepetés. Ha vártok egy picit, behozzuk és megmutatjuk, jó? Figyelj, Adi, ne mozdulj! Ne mozdulj! Ne menj el! Figyeljetek csak ide, mit mondtok!